a kezdetek kezdetétől a következőt állítottuk, most is ezt állítjuk. Elítéljük az agressziót, elítéljük Oroszországot, kiállunk Ukrajna területi integritása mellett, elutasítjuk a háborút, nem akarunk belekeveredni ebbe a háborúba, nem küldünk sem katonát, sem fegyvereket, egyik félnek sem, hiszen az automatikusan belesodorhatja, vagy közelebb hozhatja a háborúhoz Magyarországot. A magyarok, emberek biztonsága a legelső, az országunk biztonsága a legelső, és természetesen az emberi segítség, ami a háború előmenekülőknek jár, azt maximálisan biztosítjuk. Pontosan egy hónapon, még az április 3-ai országgyűlési választásig. Ön szerint mi a tétje ennek a választásnak országosan is, itt a heves egyes számú választókerületben is? Hát érdekes a helyzet, mert ugye korábban nagyon sok mindent lehetett volna ezzel kapcsolatban mondani, de most az a magyar emberek legelső számú igénye, követelése, hogy ki az, aki az ország biztonságát tudja biztosítani. És ebben az értelemben a baloldal és Márki-Zay Péter életveszélyes nyilatkozatok tömegeit tették. Onnantól kezdve, hogy küldjünk a katonákat a háborúba, vagy küldjünk fegyvereket a háborúba, odáig, amit a Párbeszéd egy politikuson nyilatkozott, hogy zárjuk el a gázt, mint hogyha egyébként nem az lenne a helyzet, hogy mi veszünk az oroszoktól, nem így, hogy mi adnánk el, tehát egy teljes fogalmi tévedésben van, illetőleg, hogy lépjünk fel fenyegetően az oroszokkal szemben, és riasszuk el az oroszokat a háborútól. Oké, mint hogyha egyébként Magyarországnak ez erre bármilyen képessége lenne, úgy tűnik, a gyakorlat azt mutatja, hogy sem a NATO, sem az Egyesült Államok nem tudja az oroszokat elriasztani. Erre Magyarországnak sincs esélye, viszont nagyon könnyen keveredhetünk háborús helyzetbe. Itt van a szomszédunkban. Az Egyesült Államok 6000 kilométerre van ettől a háborútól, mi 0 kilométerre. Úgyhogy az ország szempontjából az a tétje ennek a választásnak, hogy olyan emberek vezetik, akik higgadtak, nyugodtak, és biztosítják az ország biztonságát és a magyar emberek biztonságát, vagy olyanok, akik képesek lennek belesodorni Magyarországot ebbe a háborúba. Hamarosan országgyűlési választás lesz, kereken egy hónapon, még addig ön milyen tervekkel nézeli az egy hónap elé, és ugye nyilván, hogyha mandátumot szerez, akkor hogyan próbálja meg fejleszteni, előbbre vinni Heves megye egyes számú választókörzetét is, és nyilván ez Füzesabony térségét is, hiszen jelenleg most itt vagyunk. Akik ismernek, azok tudják, hogy az egész életem a munkáról szólt, meg a szolgálatról, meg ha úgy tetszik, a nemzetről. Én ezt már az ember ilyen idős korában nem fog megváltozni. Úgyhogy én azt ígérem a választópolgároknak, legyenek azok baloldali érzelműek, vagy jobboldali érzelműek, hogyha engem tisztelnek meg a bizalmukkal, akkor ez a négy év az életemről őértük fog szólni, és mindent megteszek annak érdekében, hogy ez a választókeretben lévő települések együtt az országgal valóban teljesítsük azt a célt, amit a miniszterelnök úr, ha úgy tetszik, kitűzött, tehát a legfejlettebb országoknak a köreibe lépjünk bele, és 2030-ra tulajdonképpen Európában abban az öt országban legyünk, ahol a legélhetőbb életet lehet élni. Én azt gondolom, hogy az eddigi fejlődés látva, ez gyakorlatilag egy realitás. A kormány, tulajdonképpen a kormányfő Orbán Viktor előre jelezte a szándékait, tehát ebben a kormányzati ciklusban megkívánja háromszorozni a vidék fejlesztésre fordítandó összegeket, és egy világos, határozott koncepcióval rendelkezünk. Ennek a koncepciónak a teljesüléséhez megvan minden esély, hiszen elképesztő milyenségű és volumenű beruházások zajlanak ma Magyarországon. Itt a Heves megye egyes számú választókerületében milyen feladatok vannak? Professzor Palkovics miniszter úr, mint aki a Észak-Kelet-Magyarországi Gazdaságfejlesztési Zóna kormánybiztosa, ugye Egerbe látogatott. És gyakorlatilag volt lehetőségem mindazokat a problémákat vagy fejlesztési célokat megfogalmazni, ami a gazdaságfejlesztést szolgálja, kezdve a Tiszatótól, a Füzesabony is érintett volt egy iparterület bővítéssel, ahova szintén kormányzati döntés kell, és tovább Egerig, ahol ugye a déli iparterület infrastruktúrális fejlesztése, a 25-ös út, az elkerülő út,
problematikáját is felvetettem. Tehát nagyon-nagyon jó és előre haladott elképzelések vannak, hogy ezt a térséget is fölzárkóztassuk